meg nekem 2026 év első kis termék bemutatóját. Úgy belőttem most itt a videózásra, meg már itt a kamera össze lett rakva, meg hangszórók, minden egyéb elő lett készítve. Akkor nem tudom kihagyni, hogy úgymond a 2025 év, a mi boltunk szerint, vagy az én véleményem szerint egy sikertermékét bemutassam nektek. Most itt az Orsóra vonatkozóan gondolok, tehát a 2025-ben én úgy gondolom, hogy nagyon sok jó dolog kijött a piacra, de a Carzum most egy igazán nagyot alkotott, egy nagyon nagyszerű Orsót dobtak ki, amit nagyon nagy számba értékesítettünk mi is, illetve mondhatom, hogy zéró problémával találkoztunk, tehát egyetlen egy darab Orsót sem hoztak nekünk ide vissza műszaki probléma miatt. Ezt értsétek úgy, hogy ár-érték arányba, mondom én, meg minőségét, tehát itt az árához viszonyított minőségét vegyük figyelembe, tehát ez egy 16 000 forint alatti horgászorsom itt van a kezemben. Ez a Carzumnak a Zodiac 8000-es BBC típusjelű orsója. Egy nagyon-nagyon masszív orsó, ugyanakkor nagyon megnyerő kinézetű, egy igazi klasszikus nyeletőfékes pontyozó orsó. Egy nagyon nagy, régi, nagy klasszikusra hasonlít, most én azt nem akarom összehozni, hogy melyik az a nagy klasszikus, de hát a régi motorosok biztos összerakják, hogy mivel mutat hasonlóságot. De ez az egész nem vesz el az értékéből, tehát még egyszer mondom, én úgy gondolom, hogy 25-ben ebből az orsóból nagyon sokat eladtunk, még egyszer mondom, zéró problémával hozták vissza. Egy nagyon nagyszerű terméknek gondolom én. Én egy 15 évvel ezelőtt a lelkem is kis túlzással adattam volna egy ilyen orsó párosért. Ez az orsó egyébként 6+1 golyós csapággyal szerelt, mint mondtam nektek, egy nyelető fékes rendszerű, egy nagyon masszívan, nagyon jól összerakott konstrukció. Igazi nehéz fiú, tehát van benne kraft, én itt mértem most a digitális mérlegen, már csak kíváncsiságban rámértem, mert nem nézegettem meg a paraméterét, nem találtam meg a súlyát, 715 g, tehát semmiképpen nem könnyű, de hát úgy mondjuk, hogy az állvány meg a bottartó el fogja bírni. Úgyhogy ne féljetek tőle, még egyszer mondom, árérték arányba, ha egy nagyon-nagyon jó pontyozó orsót kerestek, akkor ezt a Zodiacot tudom nektek ajánlani a Carzumnak a palettájáról. Láthatjátok, ilyen nyújtott kópos dobbal szerelt, gyönyörű, szép, fekete orsótestje van, fém dobbal van szerelve, nagyon jó futású kis szerkezet. Én láttam zsinórozva is, tehát nagyon jó a zsinórképe és nagyon jó a zsinórprofilja, jókat lehet vele dobni, élményvel a horgászat, és még egyszer mondom nektek, 16 000 forint alatt tudjátok ezt megvásárolni. Egy nagyon-nagyon felhasználóbarát ár ez. Még egyszer mondom, ha egy orsót kerestek itt tavaszra, nem akartok mélyen belenyúlni úgy a zsebbe, vagy nagy Isten nem akartok ennyit rászállni, ezt mindenképpen nézzétek meg az Zodiacot, nekünk is lesz a boltba, folyamatosan egész évben rendelkezésre áll, és ha befáradtok ide hozzánk, akkor ezt kézbe tudjátok venni, meg tudjátok tekergetni. Köszönöm, most ennyit szerettem volna ebbe a kis videóba.